Akkor te kitörni a nyakát. Kursz. Jól vagyok én. Halományzó színű, Te zsörteni levél, vélben. Az olyat ne kapjunk már. Kurszoltam be. Megre meg akarom, úgy írom el a lapon, hogy a feleségem is, hogyha meghallgatom, hogy mi újságban otthon vártok-e még vissza. Ha nem biztos. Keserű könnyeim, ez a kis lapé, vissza. Mondjátok, hogy csak is éremben vártok. Érzi-e a szívedből tömbben a lányod? Kicsi kisgyermeked adgatod éppen. Hogy tud-e már beszélni? Írd meg a levél, vélben. Tudja elmondani, drága édesem, szanyám, hogy el a felnövök visszajössz majd hozzám. Kulcsod összekezét, ha eljön az este, tanítsd imádkozni, Isten tisztelet lett rám. Komoly, baszd meg. Jó. Csókolak titeket, testvéreim százszor. Börtöni levelem nincs, megmarad ám. Mikor a rendőrség